Eszter írt a kommentben, hogy miért érzem azt, hogy a féltékenység bizonyítja, hogy szeretem a páromat, és miért olyan nehéz elengedni ezt az érzést, még akkor is, hogyha tudom, hogy hol rombol. Na, Eszter, ez egy nagyon jó kérdés, és szerintem sokkal több emberben ott van, mint amennyien kimondják. Szóval beszéljünk róla úgy, ahogy ez a dolog tényleg működik. Képzeld el, hogy ültük otthon a pároddal a szobában, és ő a telefonját nézi, és egyszer csak egy kicsit elmosolyodik. Ennyi. Egy mosoly, és hopp, már is megmozdul benned valami. Jön egy kis apró feszültség, egy gyors gondolat, hogy vajon kiírhatott neki. És amire észbe kapsz, már ott is van a következő gondolat. Mi van, hogyha valaki más érdekesebb, jobb, vagy izgalmasabb nálam? És az egész, ez olyan gyorsan keresztül fut az emberen, hogy szinte nem is ő irányítja. Mint hogyha a tested hamarabb reagálna, mint az agyad. És itt kezdődik minden. Nem a pároddal, hanem veled. És van egy mondat, amit ilyenkor sokan bedobnak, hogy csak azért vagyok féltékeny, mert szeretlek. És tudod mit? Ez jól hangzik, sőt, még romantikusnak is tűnik, csak az a baj, hogy nem igaz. Ez a mondat, ez valójában azt jelenti, hogy félek, hogy elveszítelek, mert nem érzem magam elégnek. A féltékenység valójában az önbizalom hiányára vezethető vissza. De hadd mondjak még valamit, ami talán még jobban megvilágítja ezt az egészet, ennek a lényegét. Képzeld el mondjuk, hogy van egy gyönyörű kiskutyád, amelyik imád melletted lenni. Nem azért marad, mert muszáj neki. Azért marad, mert jól érzi magát veled. Igaz? És te azt mondod neki, hogy annyira szeretlek, hogy inkább kikötlek, nehogy elmenj. Ez nem szeretet. Ez valójában félelem. És a félelem az mindig kontrollt akar. És a féltékenység ilyen. Nem azt jelenti, hogy szeretem a másikat. Azt jelenti, hogy félek attól, hogy nem vagyok elég jó ahhoz, hogy velem maradj. És a féltékenységnek a gyökere az szinte mindig ugyanaz. Az a gondolat, hogy valaki más jobb lehet az ő számára nálam. És ez nem a párodról szól, hanem rólad. Ez arról szól, hogy mennyire hiszed el te, hogy te szerethető vagy. És ha szeretnéd, akkor külön elmagyarázom a bizonytalanságból fakadó féltékenység, vagy a veszteségtől való félelemnek a működését is. Ugyanis van 3 féltékenység típus, amit érdemes felismerni, és ezek közül az első, az a bizonytalanságból fakadó féltékenység, amikor azt érzed, hogy nem vagy elég jó. A második az a veszteségtől való félelem, amikor rettegsz attól, hogy elhagynak, és a harmadik az pedig az úgynevezett birtoklási vágy, amikor azt hiszed, hogy a másik a tiéd. És mindhárom ugyanoda vezet. Az önbizalomhiány és a kontroll keverékéhez. De az a helyzet, hogy ez szépen lassan megfojtja a kapcsolatot, és szerintem ezt nagyon sokan megtapasztalták már. A változás az pedig ott kezdődik, amikor te kimondod magadban, hogy a féltékenységem nem azt jelenti, hogy ő valami rosszat csinál, hanem azt jelenti, hogy bennem van valami, amit nekem rendben kellene tennem. És ez hatalmas különbség, és ez egy óriási felismerés. Mert onnantól nem a párodat akarod megváltoztatni, hanem magaddal szeretnél kezdeni valamit, és magadat kezded el
építeni, felépíteni, hogy úgy mondjam, rendbehozni. És ahogy nő az önbizalmad, úgy persze egyből csökkenni fog a féltékenységed is. Tehát ez az önbizalom hiánnyal kevert kontrollkényszer, ez valójában azt mondja, hogy elveszítelek, ezért korlátozlak. Pontosabban azt gondolom, hogy elveszítelek, ezért korlátozlak. És akkor kérdőre vonsz, tiltasz, számon kérsz, megpróbálod irányítani a másikat, az életét megpróbálod irányítani, és ez már a teljesen elszabadult féltékenység, amit úgy hívunk, hogy kontroll, vagy kontrollkényszer. Pedig azt kéne érezned, hogy bízom benned, és bízom magamban. Tehát a féltékenység, én azt gondolom, hogy az egy tükör, ami azt mutatja meg, hogy hol van még neked dolgod magaddal. Amúgy szerintetek van olyan, hogy egészséges féltékenység? És hogyha igen, akkor hol húzódik vajon a határ az egészséges féltékenység és a birtoklási vágy között? Írjátok már meg, léci, kommentben. És hogyha szeretnéd jobban érteni saját magad működését, és tisztábban látni, esetleg a kapcsolataidban, akkor kövess be!